Az kell, hogy... Ja, mondom Hey, nektek. wake up! Beszartok, ha meglátjátok. Hol a faszomba vagyok? Elkám. Hallgattak, mondjad. Sikerült a Meglátszol a bejelentkezés. földet a földrengés. Hát akkor átfingolt ott valaki, hogy... És mi lesz ennek a következménye? Ennek öcsém Balaton már azt mondják már megy is. Tudom. Már mindenki úszógumi van, bazd. Csak dagadtak. Baszok én az észlelésedre, hát menj a kurva anyádba most már az észleléseddel együtt a gecibe. Hey, Mi a wake up! faszomat érdekel az észlelésed? Azt Elkám, mondom. mit csinálunk? Ő. Én a izét keresem. Tudod mit csinálok én? Na, Keresem a tavait. Dúgokat. fölvásárolod őket. Felvásárolom őket. Oké, főnök. Hopp, rejtélyes villámok. Hopp. Kora nyár, indul a balatoni szezon. De hülye kiszáradt a Balaton, mi van? Főleg, hogy most töltem. Észlelések. Na, hopp. Hopp, mi volt itt? Budapesten mi történt? Kelenföld, hopp, megrázta a vasúti sínt. Na. Azt mondja. Az anyám picsájába vagyunk. Hopp. Hopp, automaták! Az nem az. Felhőatlasz, ki az anyádat érdek. Hopp, várjál, van valami? Ő. Hopp, kora nyár. Zivatarok egymás mögött. Az. Felhőatlasz. Mit találtam? Ebből lófasz nem értek. Na, olvasd fel. Időkép. Ezek ilyen képek voltak. Szellő Elkám István. Na, valahol vagyok. Ez egy hülye gyerek. Valahol. Nem egy olyan kő, hogy... Hol van olyan? Érdekül. Riasztás! Hoppá, hoppá. Hoppá, hoppá, mi van itt? Nem is mutatják a földrengést. Szimulációs gyakorlat. Átad én Az ezt. fél órája volt földrengés, de legyen fel már mindenhol. Én nálam, Videóval együtt, geci. én nálam most rezeg itt mindig. Hát most ért ide az utórengés. Lehet, csak a vibrátorodat hagytad bekapcsolva. Lehet. Várjál, megnézem. Jó, hoppa, tényleg. Lemerült az elem, nem jó. Kékek rajzfemben. Jó van, megkeresem máshogy akkor nektek, YouTube! Fönn van ám öcsém, beszarsz! Tornádó Magyarországon. Hogy írják a Magyarországot? Magyarországon. Aha. K nélkül. Na tessék, 2010. Mezőkövesd. Melyiket mutassam? Mondjad. Tessék, gyerekek. Ott kezd lejönni. Ott már leért. Nem linkelj ám be, itt mondja magának.
Ott van, ott van! Világ vége Magyarországon. Az anyátok picsája az. Ott van, Mezőkövesd. Ez egy De- kurva felhő. De izé. Gyere, itt van egy másik videó. Hopp, ott leért a talajra. Gyere, itt van egy másik videó. Tessék, ott mutatja. 2010. Öcsi. Tornádó. Földrengés. Kijönt a Balaton. Lesz itt minden. Szétködik házunk. Tudod mi lesz izékor? Nyáron. Az irakiak itt robbogatnak. Öcsém, nem lesz itt piskóta. Hopp, már több mindent írtak. Azt mondja. Igazi nekem mennem kéne. Hova mész? Meg kell nézem a földrengést. Akkor várja, vigyél engem is, ha még rezeg. Talán tudok mintát venni.